Sziasztok! Nos, itt egy videó, ahol igazából nem mutatok úgy különösebb szerkesztést, csak elérhetőséget, meg ilyet. Ha valaki, nem tudom, hogy mutattam-e már az egyik videómban, azt hiszem igen, de nem vagyok benne biztos. A nevem a Facebookon Lodo Comello Hungary, de megmutatom ezt itt most megxelem. Ez a borítóm, amiről csináltam a videót. Bár lehet, hogy majd berakom a londonosat, mert az jobban tetszik, így kicsit jobban lett megszerkesztve. És ilyen a profilképem. És akkor, ha valami gondotok van, akkor jelöljetek be, írjatok üzenetet esetleg, ha nem jelölnélek, vagy visszatiteket, mert van olyan, hogy nem látok valamilyet, ilyen jelölés, vagy YouTube-on is lehet írni. Most egy kicsit talán még a netes szerkesztésekkel is foglalkozunk. Például van ezt ide rakom. Például mutatok egy nagyon jót, a Pixies, ahol neked semmit nem kell csinálnod, csak az a lényeg, hogy legyenek képeid. Itt van egy csomó Pixies-es kép, mint látjátok. Szóval van nagyon sok, és itt is van 50. A Pixies most nagyon megváltozott, és most nekem sokkal jobban tetszik. Mert most például így rámegyek erre, sokkal nagyobb, sokkal jobb. Szóval én ezt jobban szeretem. Mutatok képeket, amiket Pixies-zel szerkesztettem, hogy tudjátok, hogy milyenek, vagyis hogy úgy lássátok. Jó, ez hülyén hangzott, mindegy. Szóval csak olyanokat, amiket én szerkesztettem Pixies-zel. Most igazából szinte az egészen végig kell mennünk. Volt egy ilyen oldalam, de azt igazából úgy döntöttem, hogy törlöm. Mert nem volt már igazából időre. A mindegyik kép sarkában, vigyázzatok, ott írja, hogy Pixies, és ez kis úgymond, szóval, na, mindenki tudja majd akkor, hogy Pixies-zel szerkesztetek, meg ilyen. Ez így simán. Majd mutatok órarendszerkesztést is. Színes helyet mutattam. Fénycsóvásképet is majd mutatok. Igen, ezt is például Pixies-zel szerkesztettem. Itt mondjuk Lodónak lehagyta a fejét, de mindegy. Ezt is. Ezt nem. Ezt is például. Ezt én magam szerkesztettem. Fotózképpel. Ezt is. Szóval ilyen bajuszt, amit mindenki imád mostanában, nagy divat, bajuszt is lehet itt csinálni. Ezt is Pixies-zel csináltam. Ezt is Pixies-zel. Ezt is Pixies-zel csináltam, ha jól emlékszem, de nem, ezt lehet, hogy Pizáppal, vagy nem tudom, nem vagyok benne biztos. Itt sok képet kaptam, meg szerkesztettem én is, szóval, na, ezt is Pixies-zel. Ezt is Pixies-zel. Kicsit figyelmetlen vagyok, bocsánat. Ezt is Pixies-zel, meg ezt is Pixies-zel. Ezt is Pixies-zel. Hát igen, van egy pár képem, de ez még nem minden, látjátok, itt is milyen figyelmetlen voltam.
Szóval igazából ezek még nem minden, mert mostában már máshol szoktam. Na, ezt is Pixies-zel szerkesztettem. Szóval mostában azért már, meg ezt is. Szóval most már máshol más helyre szoktam menteni. Ezt is Pixies-zel. Ezt is Pixies-zel, mint esne az eső a szobában. Kicsit hülyeség, tudom. Ezt is Pixies-zel. Ezt is Pixies-zel. Ezt is, hát ez kicsit érdekes kép. Ezt Pizappal csináltam. Ezt is Pizappal. Ezt Pixies-zel, ezt is Pixies-zel. Ezt is Pixies-zel. Csináltam már egy pár képet, tudom. Nem tudom, még nem jártunk a végére, még van egy pár. Ezt is Pixies-zel. Ezt is. Ezt is Pixies-zel. Ezt Pizappal. Ezt is Pixies-zel. De szerintem mi már végeztünk is. Szóval körbe mentem. Szóval ott volt a Pixies. Mondtam, hogy van amit Pizappal, ugye? Akkor csinálok egy a Pizappot is megmutatom. Ott lehet, tudjátok, van amit mindenki szeret nagyon, ez a keep, comment, bla, ... és itt lehet olyat csinálni. Szerintem a következő videómban fogom megmutatni ezt, most csak úgy megmutatom. És a Pikmánkit is már mutattam. Itt is ki lehet majd választani, hogy itt igen, de hogy azt hiszem itt is, hogy valahol, hogy Facebookos ilyen, nem tudom, majd ezt a következő videóban megmutatom. Én már szerkesztettem ezzel, de még ezért egy kicsit ismernem, még meg kell ismernem. Itt mindenféle ilyen jópofa montázsokat lehet csinálni. Nagyon sok betűféle van, nagyon jól néznek ki. Itt ez itt lehet látni talán, hogy meme. Na, itt lehet csinálni azt. Szóval ilyesmiket lehet csinálni, és akkor majd egy másik videómban pedig majd megmutatom, hogy milyen. Remélem, hogy tetszenek eddig a szerkesztések. Nem vagyok egy nagy ügyeske, meg ilyen, de csak annyit megmutatok, hogy egy kicsit tudjatok azért szerkeszteni, meg hogy azért mégiscsak ez valamennyi, mert tényleg nem vagyok egy ügyes szerkesztő, de azért most szeretek szerkeszteni, és úgy szeretném, hogy mások is tudjanak, minél többen, akkor miért ne? A szüleim mondjuk kevésbé örülnek, de mi legalább boldogok vagyunk. És akkor remélem tetszett a videóm, és akkor igazából most csak beszéltem tényleg, de majd még lesz más is szerkesztések, de lehet, hogy nem lesz már olyan sok, mert nem lehet egyszerűen annyit. Dollbabában még gondolkodtam, de én már próbáltam a Dollbabát, nekem nem sikerült annyira, szóval majd meglátjuk. Nem. Köszönöm a figyelmet, és sziasztok!